And now I'm going to get even. Eljutottunk, azt gondolom oda, hogy most már szakmailag is tudunk tárgyalni, illetve már szakmai előrejutások is vannak. Amit mi nagyon-nagyon keményen képviselünk, és nem értünk, hogy mi történt és mit akar a kormány a devizahitelesek megsegítésében, és mik voltak azok az eddigi megsegítések, amik nem értek semmit se, hisz 2010-ben, amikor a 8 pontos Rogán és Kósa féle kormány előkészítési javaslat volt, és akkor próbáltak valamit megsegíteni a devizahiteleseken, vagy ezen a nem létező devizahiteleken, akkor lehetőségük lett volna már 2010-ben a javaslataink alapján, mely szerint az eredeti állapotot visszaállítva minden egyes hitelessel a bankok számoljanak el, és állítsák vissza az eredeti állapotot, és a devizahitelnek csúfolt, vagy devizahitel, nem létező devizahitelek tüntessék el ebből a rendszerből, és mindenkivel tisztességes szerződési feltételek alapján számoljanak el, és folytassák ezeket a hiteleket, mert természetesen a felvett hiteleket vissza kell fizetni. De jól láthatjuk, hogy hiába lett letéve az a javaslat, vagy az az egyetlen megoldás, amit most már úgymond mindannyian tudunk képviselni, vagy mindannyian el tudunk fogadni, hogy az eredeti állapotot kell visszaállítani, és a kormánynak az a felelőssége, hogy a bankokat kényszerítse rá erre, és nem a másik állampolgároknak, akiknek nincs hitelük, költségére, vagy az adófizető állampolgárok kárára a devizahiteleseket megsegítse, mert devizahitelesek. Braddock vagyok. Elmegyek.